legdrágább nyájas vásárlóink. A Nor Fashion abban a megtiszteltetésben részesíti önt, hogy nagylelkűen meghívja a szezon legelbűvölőbb eseményére, a nyári divat bemutatójára. Ezen az estén a könnyed elegancia, a kifinomult nőiesség és a nyár ígérete öltenek formát. Olyan darabokban, melyek nem csupán öltöztetnek, hanem történetet mesélnek. Az est fényűző hangulattal, lágy ragyogással és megannyi gyönyörűséggel várja azokat, akik értékelik a stílust, a minőséget és az időtlen eleganciát. Jelenlétére különös örömmel számítunk. A kifinomult megjelenést nagyra becsüljük, az indokolatlan távollétet pedig, nos, azt bizony észrevesszük. Engedje, hogy a nyári este egy csipetnyi varázslattal ajándékozza meg.